Hello, hello, sziasztok, szép napot kívánok mindenkinek, én Teee-I vagyok, és folytatjuk a Witcher 3-at. Méghozzá ugye a fő sztorit Blood and Wine-ban. Ugye biztos emlékeztek, vagy ha nem, akkor YouTube-on vissza tudjátok nézni. De röviden ugye, amikor Tuszánba jöttünk, ugye amikor megkértek minket, hogy nyomozzuk ki, hogy miféle szörnyeteg öli a lovagokat, ugye akkor találkoztunk egy vámpírral, és hát kiderült, hogy ő valami miatt, azt nem tudjuk még, hogy mi miatt, legalábbis úgy emlékszem, hogy nem tudjuk, viszont utána találkoztunk egy Regis nevű vámpírral, vagy Rebis, nem Regis, van odaírva, aki majd, hát ugye elmond mindent, ha minden igaz, és kérte, hogy találkozzunk vele a temetőben. És hát mivel azt hiszem, hogy kell megnyitni, igen, tehát minden küldít megcsináltunk, kivéve azt, amit nem, de, de nagyjából mindent megcsináltunk, így nincs más hátra, mint előre, úgyhogy folytatjuk végre a fő sztorit, és akkor elmegyünk a temetőbe. Igazából szerintem így jó majdnem minden, ahogy van. Hoppácska, viszont van nekünk egy lévnevű acélfegyverünk. És egy ezüst kardunk is, ami jobb, mint ami van, úgyhogy ezt mondjuk még nem tudjuk használni, ugye egy szint kellene, viszont ezt már igen. Úgyhogy ezt lehet ki is cserélem. Így. És elugrunk, akkor rárakjuk ezt a rúnát, ami ott van. És hát erre is már rá lehetne. Nem tudom, vannak-e. Nekem ilyen 5%-os. Miket raktam én ebbe? Támadás, jel, égés. Igen, mert ez vérzést okoz. Ezüstkard az nem. De az nem baj. Csak nem tudom, hogy mik voltak azok. Nem tudom, ezeket a 3%-os cuccokat, ezeket lehet ki kellene rakosgatnom itt. Vagy eladni, vagy én nem tudom. Hol lenne, ha már 5-ök. Vagy 5%-os lenne csak. Ott lesz az égés. Mi volt a támadás, ugye? Ja, az is van itt egy. Ez mehet is bele. Nem tudom még belerakni. Jó, bakker. Na jó, mindig akkor ezt majd belerakjuk. Úgyhogy oda gyorsan elmegyünk, akkor már, ha észrevettem. Igen, mert ugye kaptunk itt egy kardot. Ugye amikor az első körben megvertük nem tudom kit már múltkor. Viszont a trófeát ugye nem sikerült megnyernem sajnos. Pedig kétszer is megpróbáltam, de hát ez van, kikaptam. Pedig jó lett volna, tök jól nézett az is ki. De hát ez van. Hol van itt egy útjelző? Ezeket a kardokat pedig majd ugye elviszem tudjátok, a házunkba, és majd ott kirakom. Egyszer arra járunk. Jó, viszont ugye hova kell? Hol van a? Tudjátok? Mi a fene? Az a rúnás. Itt volt valahol fent, éjszakon. Itt van. Rúnaműves, az kell nekem. Az kell nekem.
Nem tudom, van-e, remélem, hogy rá tudunk rakni. És lesz hozzá alapanyag, azt tudom, mi kell hozzá, de talán ilyen rúna kövek kellenek, abból meg mondjuk van egy csomó. Shit. De ott van. The world's never-ending creation be praised. Craft something for... No, és akkor... Axmétre mindent regelcető, nem ez volt. Fú, folytat. Bakker, de mi volt az vajon? Megőrzés, páncélos asztal, ez kell nekem. És még hozzá erre blade használatban, és akkor a megőrzés kell nekem. De jó, akkor jó, hogy nem rakom ki ezeket. Jöhet-e? Király, meg is van. Szia Zebóka, hello, szia. Hogy vagy, mi újság? Jó, akkor ez megvan. Nem tudom, eladni kell-e itt, vagy el tudok itt valamit? De mondjuk nem, mert ez nem ilyen mizés. Páncélkovács, úgyhogy ezt majd eladjuk, amik nálam vannak. Egy-két ruha. Na de! De jó kis kardunk lett. Oda süsi. Ketté fogok hasítani. Jaj, szegény gyereket majdnem elkaptam. Úgyhogy inkább jobb, ha el is szaladt visítva. Jobb, ha megyünk mi is. Igazából itt ennyi. Ezüstöt akkor meg majd megcsináljunk. Ezeket akartam eladni. Lovagi torna csizma, lovagi torna páncél. Meleged van? Hát igen, újra melegszik az idő, de hát ilyen a nyár. Bár nem volt ennyire eddig, de most ilyen. Javítani nem tudom kell-e, de majd mindjárt javítunk, ha bár ja, ez 63%, ezt is kell. És hol tudok javítani? Volt? Opá. Bakker elnyomtam. Szóval visszamegyünk ide. És nem itt, hanem hát majd egyik kovácsnál. Megjavítjuk a cuccokat, meg eladom, ami van, meg azt is, ami nincs, és akkor találkozunk a vámpírral a temetőben. Le is került rólam minden? Faj. Itt már van valami. Nincs itt ilyen asztala, vagy valamilyen? No, ez akkor nekem nem kell, meg ez sem kell. Ezeket majd elrakjuk, viszont kellene akkor nekem egy javítás. Jó. Cső. Farewell. No, see you later. És akkor mehetünk is vissza. Hova kell menni? Van-e ott nekem valami? Biztos van. Hát majd innen vissza felmegyünk. My prices are the best this side of the Yaruga. I think we shall say Tito. Úgy látom, közelebb nem volt jelző.
Vagy ez közelebb van a szőlőtől? Már nem, itt felmegyünk. Furcsán fut Geralt? Nem tudom, lehet belement valami a cipőjébe. What do you get for all that work? What's so on in here? Run, Roach. Szögbe lépett? Hát az is lehet. Merre kell itt menni vajon? That's it, Roach. Jó, az a szekeret úgy van, szépen kikerültem. Jó bakker, ez nagyon jó kezdtek, milyen ügyesen átugrott a spatakocskát. Hú bakker, az túró ez akarom mondani. Pick some other place to meet. Ja, hogy már itt vagyunk. Tök jó, hogy megint esteledik, semmit nem fog látni itt. Azok a hülye szúrós növények. Ez mi van, én ott hagyom őket? Hagyj menjek be, nem tudok bemenni, bakker. Meg is van az útjelző. Aha, jó, bakker. Nagyon jó. Meghalok. Jó. Na, hol kell itt bemenni? Mikor kell vele találkozni, azt nem írja. Regis! Damn it. Locked. No way I got the place wrong. This is it. Gotta be another way in around here. Keres utat a kriptába. Na bakker, ott már valami volt. Valami ott már piroslik. Az is volt bakker, most tele van ezzel a szúrószarral minden. Hát te mi nászik ott ki? Ó, bakker. Jaj, ez egy gól. Azt hittem már valami durvább. Mennyi ilyen szúrcsupó csomó izé van itt? Hülye növény. De még mindig itt van valahol egy. Ja, nem az lent van? Itt valami piroslik. Jó. Mi volt odaírva? Alapvetően medicínás mértet alma végzett velük. Ez hófehérke volt? De hopp! Másik kedvencem, a kikimórak. Ez az. Azt tudom már, az baj, olyan rég játszottam, azt is elfelejtettem, hogy kell dodge-olni. Nálad van egy csak lag? Remélem. Nem tudom, nálam egyelőre jól néz ki. Ha elmúlt, akkor jó. Azt hittem rajtam van a páncél, de mégsem. Micsoda dodge volt, láttátok? Egy helyben ott fenceztem egyet. Mekkora tojások vannak itt. Jó ég, abban a pillanatban elintézzük, hogy melyik az igni, az kell nekem. Mindent, apa, bakker. Na nyugi. Ezt kapom, majdnem.
Jó. Na. Van-e még itt valami elpusztítható? Megvan minden. Vérmoha. Na, hát elvileg erre kellene menni a kis térkép alapján. De... ezt el tudom takarítani az útból? El. Jó, akkor majd erre jövünk. De már megnézzük itt körben mi van, hát ha... van itt valami jó cucc. Eldugva. Na tessék. Már ott is van. Someone placed an illusion here. Interesting. Érdekes. Fölfetegne, az kell nekem. Miféle kard van itt? Most... már nem, ez jó, ez rosszabb, ez ezüst, jó van, mint ami van. Oké, ez meg majd jobb is lesz, jó. Van itt még valami? Lovagi eskü. Sir Ramon. Nem lehet visszarakni? Én visszarakom neki. Vagy kell eldobni? El. Ott van. Csak egy... hát, ja, egy ilyen kis tatyóba beraktam. Szépen ott lesz neki. Örökön örökké. Nem dobtam ki, ami kell, ugye? Nem, jó. Agreed to meet a vampire at a cemetery. How much more cliché can you get? Nothing comes readily to mind. Could have left the door unlatched. What of my privacy? I value it rather deeply. Unmolested, especially by unwanted guests, that's my preferred state. Besides, I knew you'd find a way to get in. True enough. Need to find your friend. I'm hoping you'll agree to help. I shall do whatever's in my power. Yet what you want or even need must matter little. What matters is what Detlef wants. If he does not wish to be found, you will not find him. Ever. End of story. Come on. Gotta be some way. Igen, Detlef volt az, ugye, aki elvileg hát megölte az összes lovagot. Vampires can evade detection by the senses, and no divination magic works on us. Even the most precise megascope would be useless. And this? Could this help? Wherever did you get that? Off one of the beast's victims, found by a bend in the river. Body was chopped in pieces. 3 of those pieces were hands. Hand with the ring seemed the odd one out. Abruxa had taken an interest in it. Ennek mi baja van? It's Detlef's hand, without a doubt. It will do splendidly. Ring's pretty intriguing. Made of no metal I've ever seen. And the ornamentation. It comes from our home, where we lived before the conjunction of spheres. It's actually mine. I received it from a dear old friend. You might call him a humanist. He saw us vampires as guests here, guests who owe their hosts, meaning you humans and the elder races, respect. Respect? Meaning not to treat us like cattle to be slaughtered for food? Precisely.
and the reason why I in turn gave it to Detlef. To remind him of the ideals my old friend championed. The hand. What do you plan to do with it? You've heard of Kovinaris' theory of tissue memory retention. Rings a distant bell. Read about it in Alchemia Oblitera. There's a copy at Kaer Morhen, tattered, nearly disintegrated. But if memory serves, Kovinaris never managed to prove it worked. He did prove it, just never managed to publish his findings. He and I corresponded, you see, after we became friends. Thus, I know he completed his research and performed the first tests. It's complicated, so without delving into details, it is possible to use any piece of tissue to reconstruct what a whole body experienced. How's it work? We need any special equipment? We must brew a decoction which Kovinaris gave a rather poetic name, resonance. Once imbibed, it sends one into a trance similar to that induced by narcotics. This triggers visions of events linked to strong emotions experienced by the tissue's owner. Picture it as dreaming a fragment of someone's life. Any chance we might see what Detlef was doing just before he lost his hand? Indeed. Though I also hope resonance will reveal the location of Detlef's hideout. Can't you just summon Detlef? You're both hired vampires, there's gotta be a way. If I'm to be entirely candid, there is indeed one. But believe me, we will be better off never availing ourselves of it. It is a last resort. Absolutely. Last resort? The hell? Why? There is a being who can summon Detlef. Possesses the authority, even the power, to force him to appear in a given place. But the very act of contacting this being, well, it's akin to walking a slack line extended over a chasm filled with molten lava. An exercise as perilous to me as it would be to you. A risk I'm unwilling to take. I beg you, let's do it my way. It will be both quicker and easier. Okay. Kovinaris spent half his life proving his theory. Wild guess. Making a dose of resonance won't be easy. You guessed correctly. In addition to Detlef's tissue, we shall need a powerful occipital lobe stimulant. Effectively a poison, to make one susceptible to visions. Well, got a few ingredients to choose from. Unfortunately, all are pretty rare. There's mamoon glands, but closest ones I know of are in Vizima. A spotted white saliva would also serve, but they were cold to extinction over a century ago. Could go with a kobold's eyes, but the creatures are sentient. Rather not gouge one's eyes out. Given that we lack the time to sleuth this out ourselves, permit me to summon some help. Össze kell szedni a hozzávalókat. Ennyi, meg is beszélték. Már mennek is. Hozzák a cuccokat. What was that? A raven? Rather a common sight at this latitude. Very intelligent fowl. I asked him to look for the creatures you mentioned. Him and his brethren. Perhaps they'll find one in the area, and I would hazard that a flock of ravens will spy any said creature faster than a solitary witcher would. With all due respect to your skills, my friend. It will take them some time, nonetheless, so perhaps you'd care for a snifter of mandrake. Not really in the mood for your concoctions, especially given how they make you say things you'd rather keep to yourself. Remember that aspect very well. Geralt of Rivia, do I detect a guilty conscience? Word is, only those ashamed of the truth seek to conceal it. Not about to fall for that. Forget it. Need a nap, and that's how I'm gonna use this time. Sőt, a hol ló. Ever vigilant, even in his sleep. Quite vampire-like, in fact.
Are you absolutely certain they don't administer a few of our genes during the trial of the grasses? Appreciate the compliment. Got something for me? You were right. No kobolds or mamoons for miles around. Knew it. Allow me to finish. You see, there's this spotted white. It haunts an abandoned residence in the Caraberta woods. Impossible. My brethren hunted down every last spotted white before I was born. Then it seems you must revise your knowledge of spotted whites. For somehow this one managed to survive your brethren's onslaught. It seems I know this home it haunts. Recall a tale about it. Locals believe the place cursed. Perhaps that's how the whites survived entirely unmolested. Know anything else about this curse? I don't recall much in particular. Really don't attach much importance to such things. It was mentioned to me as an anecdote, no more. Come on, search your memory. Something, anything could be important. I believe it had a relation to hunger, or, perhaps greed, rapacity. Someone was punished for something... Textbook definition of a curse, pretty much. Sorry, Geralt, I try not to clutter my mind with the details of every far-fetched tale I happen to hear. What are your thoughts? A specimen of a species thought long extinct. And a curse. In one place. That a coincidence? Or are they related? Szia, Bendegúz, Professional hello. curiosity. Personally, I've nothing against you delving into this dilemma, but please remember we need the white's saliva. Nothing beyond that. Whites rarely appear in the woods, even less likely to find them in abandoned human homes. They inhabit remote wildernesses, old abandoned cemeteries. What's your point? This might not be a spotted white after all. Your little helper might have made a mistake. I sincerely doubt it. Ravens are devilishly intelligent creatures, and they've highly developed observational skills. What exactly did they observe? The area around the estate, it's covered in spoons. Spoons? Spare me the skeptical smile. I'm but the bearer of this news. Or perhaps this spotted white is a hoarder. Or the spoons are somehow related to the curse. Na, Let's menjünk do akkor, this. Start megkeressük making your ezt a decoction lényt. while I go get some saliva from that white. Uses it in its brews. Imagine the white Nem is was tudom, simply Geralt seeking mehetne már some- Worst fodrászodba case volt, dehogy scenario, is, I'll szerintem bring teljesen jól salivary néz ki. glands. They ought to do as well. For a moment there, I imagined you asking the white to spit into a vial. Quite amusing as a thought, but the salivary glands will do fine indeed. So, see you later. Yes, till later. I shall start by perusing some tomes. Tomes? Thought you were gonna make this decoction. We require one last ingredient. Alas, obtaining it could prove a trifle toilsome. Thus, I hope to identify a suitable alternative. All right. Good luck. And to you, my friend. No. Tehát keresünk a dögrém tanyáját. Most akkor bestem, hogy tudjunk meg többet a foltos dögrémről. Hát akkor olvassunk utána. Szóval ő egy micsoda? Foltos dögrém, ami már kihalt 100 millió éve, de mégis van. Szellemlények? Na valahol itt lesz, nem? Ez valami szellem, vagy kísértet, vagy micsoda. Vagy mégsem? Akkor lehet, hogy mégsem. Detlef, igen, őt keressük. Bakker. Átszaladtam rajta. Hozzá délidél, Daphne, bűnbánó, meg mit tudom én, ördög a kútnál. Fehér hölgy. Nincs be, itt van. Aztán mik vagyok? Nekrofágok, ó, bakker. Na, foltos dögrém. Mi jó ellene az érdekel? Nekrofágolaj és a tűz, meg az érden, nagyon jó. Megnézzük, van-e nekrofágolajam.
csend és a nyugalom. Jó. A Witcherek által megtalálták a biztos módszer elírtására. Az érteljen megfontolt alkalmazás jelenti a kulcsot, állítások szerint legalábbis. Okés. Voltam én már amúgy Borbénál. Volt vagy 3-4 féle haja. De jó ez szerintem. Aranytányér, jó. Na skacok, akkor hol vannak ilyen izéim, flaskáim? Mik ezek? Főzetek. Hopp, ott volt. Olajok, itt van, nekrofág, hatékonyabb, nagyon jó. Easy. Abban a pillanatban ketté fogom hasítani, ha muszáj. Hova kell mennünk? Akkor jó messze van. Viszont itt van a tanya, na majd onnan. Onnan neki leselkedünk. Legalább reggel van. Run, Roach. A ködálni, az már megjelent. Most azzal nem foglalkozunk. Our guests. Never a good omen. Kell. Nem akarok vele foglalkozni, köszönöm. Most nem is itt kell bemenni. Na. Remek. Itt van a vadászlak. Strange. Get a sense that the spoons are beating out some kind of rhythm. A message. Trying to tell me something. Igen? Hát, hogy te mondod. Nincs itt valami útjelző vagy ilyesmi? Regis' raven wasn't lying. Spoons all over the place. Kanalak mindenütt. Tudti, most várnom kell hajnalig. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you, never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Sounds like a curse, all right. Somebody's clearly obsessed. Regis mentioned the place might be cursed. Can't be a coincidence. Need to look around. Okay. A pigsty. Need to search it thoroughly. Find a way to collect some white saliva. Ott már is van valami. Egy kulcs. White's obsessed. A real collector. Azt Thoroughbred. hittem. Mennyi kanál? Spoon. Pretty ordinary. Maybe a little old. Abban mi van? Megsárgult napló.
Forog az ágyam, és az illás is nehezemre esik. Ha? Jó, hát... Poor girl. Realized she was changing into a monster. Recorded it in her diary. Poignant. És van valami? Spoon's incredible. The craftsmanship must have graced a rich man's table. Hú, mennyi kanál. Mindet elviszem. Smashed mirror. As if someone couldn't stand to look at themselves. The monster. Journal's author, maybe? No spoon you have shall sate you. Whatever lives here treated that literally. Still searching for the right spoon. Megfelelő kanalat keresi. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Kanál kulcs. A spine key. Sophisticated crafting. Tag bears a description. White's a true collector. Nem úgy igazolom, hogy a tételek is. Ez nyitja lent azt az ajtót, ahol nem tudtam bemenni? Kérdezz ki a felszerelés tulajdonosát, titulus kanálra. Ja, jó, ez várjatok, majd átléptem egy másik pillanat küldetésre. Ha ez valami kincsvadászat lesz, jó. Most mi maradunk ezen. Jó. Mindig kutatunk. Itt van valami írás. None shall sit and dine with you at your table. No Már spoon kint you is have volt. shall sate you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Igen. Hát egy-két csonti van. Skeletons. Doubt they came here willingly. This have anything to do with the curse? None shall sit and dine with you at your table. It makes sense. Right arm bit right off. Teeth all knocked out. Somebody tried to force feed him. Broken neck. Indentation in the skull's lateral surface. Smacked in the head with something heavy. No claw or fang marks. Probably choked to death. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall sate you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Woman's name scratched into this wooden spoon. Romantic. Jó, megint egy csomó kanál. Na és most jön az, amit nem találtam még meg. White's obsessed. Real collector. Thoroughbred. Mit nem találtam még meg? Menjünk le. Actually does seem like a White's lair. Bit atypical, but still. Cauldron should be somewhere around here. Nem veszek fel több kanalat. Ezért egyet véletlenül felvettem. Habár lehet, hogy várjatok, van ilyen ezüst kanál, még ilyenek. De hogy ne lenne? Ezt még csak felveszem. Szét lehet majd szedni. Cauldron I was looking for. White's not particularly tidy.
Na, meg is van, amit kerestünk, mondjuk az ott lesz. Table's set. White who lives here is getting ready for some sort of feast. White that lives here, definitely afflicted by a curse, and it's been trying desperately to lift it. Spoon, pretty ordinary, maybe a little old. Oh, lehet. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Cauldron's empty, unfortunately. We just need some brew. Afraid he won't get that. No choice but to hide and wait for the saliva glands and their bearer. Need a spot that'll let me observe the cauldron. Hát, marad a szekrény. Addig alszik egyet. Jókat kell. Jó, próbáljuk megtenni az átkon. Hát ezt akartam kezdeni, hogy lehetne valahogy megtenni az átkon. Leülünk kajálni belőle? Mert senki nem ülhet le vele enni, vagy mi. I'm not gonna hurt you. Wanna help? I've seen the words of the curse on the walls. Think I know how to lift it. Mennyi kanál van rajta? You tried to bring folk here, convince them to sit at the table with you, right? Well, I'm gonna be your guest now. Your willing guest. Just need a bit for Regis. Na, de megvan a cucc, amit kell And nekünk. now we'll tend to you. Hát tegyünk a kanalat nélkül. Need to get this right. Words of the curse were, none shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall sate you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Nem? We can't use spoons. No, that won't work. You've been looking for a spoon that would feed you, but there's no such spoon. We need to eat without spoons. Új, baszki! Open your eyes. You need to see your likeness.
Nem nézzünk ki valami jól. Ha nem csinálom. I Kövesd a think it bűzt. worked. Just not quite like I expected. Need to see what happened to the white. Won't be hard to find given its stench. Hogy micsoda? Ó, megkaptam a izét. Mit, amit nem sikerült megcsinálnom? Melyik volt az? Már nem is tudom. Bölcsesség? Vagy mi kellett? Becsületes, bizonyító, bátor, együttérző, minden onnan. Jó, majd. Most nem. Kövessük, jó. Na de, na hát már azért alakul, vagy kit... Fú, baszki, mit tett? Elképesztő. Hogy meg tudta inni. Jó, miféle bűzt kell követni? Jaj, megvan. Na, de akkor a mellékküldés sikerült, majd akkor azt is megnézzük. Kíváncsi vagyok. Mert ott is volt valami hiper-szuper Excalibur valahol ott a tó közepén, ugye, amin tudunk sétálni. Úgyhogy kíváncsi vagyok. Hogy az itt mi lesz. Vagy ott mi lesz. Meg itt is. Azt a... Mi ez? Jó, még éjszaka van. Kicsörömpöl. Ezt a... Ennek az alvilági kutusok. Egy páncélkovács asztalt, mondjuk azt megtalálhattam volna, de már mindegy. Legalább itt köszönjük volt a fegyverkovácsnál. Előttök ide. Valahol csörömpöl, de az mi? Easy. Not gonna hurt you. Most már azért alakul. I must eat. Ő kicsit megöregedett. I'll take you someplace safe. Tök jó, hogy ez is összejött ez a próba. So I took her by the hand and led her here. Seemed the only sensible place for her. Azt hittem, azt már You did elbuktam. the right thing, sir. She should recover quickly here. Don't worry, sir. I shall see to everything. She is safe here and in good hands. She'll soon be back on her feet. Might actually take a while. She hadn't eaten anything in over 100 years when I found her. Horrid. Whatever brought this about? Told me her story on the way here. Her name's Marlena. She was once the very beautiful and proud heiress to the Trastamara estate. One evening, when she was holding a banquet for friends, a beggar came to her gate seeking alms. He had a bowl and a spoon with him. He sat outside her fence and waited. I've heard of the custom. An ancient rite of hospitality that obliges one to give food and drink to such a guest lest he depart hungry. To neglect the custom is to bring great misfortune down upon oneself. Marlena didn't care a whit for the old customs. She drove the man off, saying she'd rather feed the leftovers from her feast to her dogs than to give the beggar anything. The beggar then broke his spoon, cast a curse. She was beautiful, so he said she'd never wish to look at herself in the mirror again. Since she adored feasts, he swore no one would ever wish to sit and dine with her. And as she even refused him the crumbs from her table, he swore she'd never find a spoon in the world that would sate her hunger. A harsh punishment. I imagine lifting the curse was hardly simple. Curses are tricky.
They play on irony. Always gotta figure out what the catch is. Marlena had spent decades looking for a way to lift it. Transformed into a wight, she stole spoons and lured folk into her home, trying each time to get them to dine with her. Didn't work. So what did? Someone had to sit down and share a meal with her, of their own free will. They had to eat without using spoons, and make her look at her reflection. That's it? That was all it required? Simplest solutions are sometimes the last that come to mind. Besides, when you're a wight, it's pretty damn hard to find willing human company for a feast. I imagine so. But, most importantly, it is now over. Please, don't worry. She will be in good hands here. Jó. Na, ez legalább sikerült Gotta get megtenni az back to my átkot, tök business jó. now. See you soon. Szuper. Na most, hogy itt vagyunk, elmegyünk aludni egyet, megkapjuk a buffokat, mert miért ne? Az baj, hogy jó, de igen. És fel is tesszük a... Mert ugye itt már van asztalunk, meg köszörükű is. Hoppá, meg ugye kapcsoljuk csak fel a villanyt. Van itt nekünk páncél állvány, mondjuk az nekem annyira nem kell. Jó. Kardot akartam egyébként lerakni. Igen, mondjuk ezt. Úgy van. Most miért világít? Minden. Ott is van. Tök jól néz ki. Majd rakjuk a másokat. Ide meg mindig lehet még 2 kardot majd rakni. Nem tudom, lesz-e. Na, ezt kell nekem, meg így van. Majd kaptam. Jó. Na, térjünk vissza, illetve... Mik vannak akkor itt nekem? Térj vissza a Remetéhez, hogy tetét megítéltessenek, megyünk is, meg is nézzük, én kíváncsi vagyok rá, hát 60 millió kardot, vagy nem tudom, vagy le akar majd vágni. Keresd meg a ládát, ez már nem érdekel minket. Kérdezd ki a fácánost. Titokzatos kanálról, jó. Oké. Nézzük csak meg akkor ezt a tavat. Vagy ahol akkor elfejtettem bejelölni. Mindjárt visszamegyünk a egészhez, odaadjuk nyugi. A löttyöt. Ott van, akkor ez van a legközelebb. Most már mindig enni fog-e? Hát nem tudom, egy darabig biztos. Egy ideje már nem lakott jól. Come on, Roach. Itt is van. Nem is tudtam ugye ezekről, amíg múlt részben, vagy valamikor ugye ide nem jöttem megnézni, hogy ez micsoda. És akkor is már talán csak egy hiányzott. Négy tudunk járni a vizen. És itt van a kard. Nem tudom milyen kard. De mindjárt kiderül. You have proven the 5 chivalric virtues dwell in your heart. Mean the sword's mine? I can dive in and take it? The sword deserves the hand of a master. You must prove your skills are worthy through combat atop the water's surface. Harcolni kell. Are you ready? Na, csapjuk szét. Lehet le kellett volna mentelem, de mindegy. Then draw your blade.
Hoppá, gondoltam. Azt a kúlba. Nem szerettem ezt még a parton sem. Hova lett? Ugi. Ez a tornádó. Ez ki? Nem ért, csalik. Uha! Meghaltam. You have proven worthy Oh. of wielding the blade, beyond all doubt. Gratulálunk, most te ülhetsz itt az idők végezetéig a tó közepén. Behold, your Arendite. Azt a mindenit neki. We've met before. Certainly. The hermit admitted he knew you, remember? The Lady of the Lake. It is I. Forget not that you are a man right and honorable, devoted to doing good. And for these reasons you received the blade. Now bear it. And I trust this time you shall not lose it. Ez valami Witcher kard. Hát csak ide. Ott is van. Just one. Na bakkerbest van. Ha nézzük, milyen kard ez. Hol lett? Ja, itt van. A sushi. 20-20, de ez jobb, az a baj. Várjátok, nem jobb. Minden csapás töltés generál annyi kard sebzését, 10. Ó, azt a kutyafátyát neki, ezt abban a pillanatban be kell rakni. Azt a mindenit jöhet. Jöhet, hát mondjuk így már nem lesz égés okozta cucc. Rúna benne, de ez király. Jó, ezt majd elrakjuk a házba. Meg akkor ezt is. Ez tök menő. Jó. Megnézzük meg, skacok, ezt a kanalat is. Májdukta. Utána elmegyünk. Találkozunk a vámpírral. Várjátok, merre kell mennem? Hol volt ez a jelző? Go, go. No, hova kell mennünk? Ide. Have you heard? Some knights nabbed Jean-Louis. Carried him off. They say a Est flows in the veins. Never you are. How is it Calm that you down. feed him as well? Itt van a fácánosnak, ennek a tulajdonosa kell nekünk. Welcome to the pheasantry. Spoon like this. When you set a place, where's it go? My oh my. It seems rather a fanciful bouillon spoon. Or a key of some sort. There's a note here. Yeah, note led me here. Any idea what the key might open?
never seen it before. But you might search the cellars. The previous owner left all sorts of knickknacks there. Oké. See you later. Did you pass a sweet shining sun? No, meg hol tudunk bemenni a pincébe? Ott van, nem az emeleten. Na, mik vannak itt? Hol? Jó, kifosztom mindent, elviszünk. Hát, még van valami. Ó. Szakácskönyv. Mi az, hogy zárva? Ezt már nem tudom kinyitni. Itt van nálunk a kanalas kulcs. Na, és akkor keressük meg Gorton stúdióját és a kincseit. Jó. Miféle stúdió van itt? A nagy kanál kell a profithoz. Na jól van. Ezt kinyithatná, mindegy. Jó, menjünk akkor, nézzük meg. Merre van itt? Itt van valahol egy izé, nem? Útjelző. Tuti nem jó fele megyek. De jó fele megyek, tudtam én. Na, hol megy a legközelebb? Jön csak miféle cuccok vannak ott. Hova kell? Hát merre lehet itt elmenni? Úgy, ahogy arra nem. Erre megyünk. Megjöttünk. Hey-ya! Van itt egy mindegy bejárat, gondolom az a másik oldalon van. Itt én már jártam egyszer talán pedig. Ne, akartam le... Nem mondod, hogy meghaltál, bakker! Aj, baszki. Nem tudom, hol van lementve. Hagyjuk már, hát ilyeneket ugrottunk, nem tudom hol. Sok belehalt 2 méteren.
Szerintem vissza is fordultam egy picit, hogy a nagy leessen, de csak lecsúszott. Ne, menjen, állj meg. Come on. Mi van nyitva a kulccsal? Na. Tészta, süti és rákleves receptje. Ez tök jó. Na skacok, írjátok fel. Sűrű joghurt, van ökni rókagomba, poár vörösborfélszesz, purkamál, apró paradicsom, sütike hol van? Sütői recept, mézes, na ez kell nekem. Itt vannak a receptek. És a rákleves receptje is megvan. Nagyon jó. Elviszünk minden hozzá, hogy a világok kellenek majd ugye a festékekhez. Azt hiszem, ugye olyat is lehet csinálni. Na jó van, meg is van. Receptek. Tök jó. Húha! Nem tetszik annyira. Nyugi! Bakker.